A Kassai Rovás Akadémia művésztársulás tevékenysége a járvány elleni korlátozások miatt az internetes térbe költözött. A 77 évvel ezelőtti Doni áttörés történéseit online előadás keretében idézte fel Kis László rovás tag, történelem tanár. Hitler tehát sürgette a szövetségesek aktívabb szerepvállalását. Itthon a II. Magyar Hadsereg főparancsnokát, Jáni Gusztávot tették felelőssé a rendszertelen visszavonulásért, illetve a hadsereg megsemmisüléséért. 1943. január 18-ára a magyar csapatok mind elhagyták a Don vonalát. Azt is számításba kell még venni sajnos, hogy a németek ugye tulajdonképpen védőpajsként használták fel a magyarokat, mint általában a szövetségeseket. Az olaszok és a románok ugye már több hadsereget elveszítettek Sztálingrádnál, és utána pedig könnyű volt ugye rájuk enni a felelősséget, hogy hát nem harcoltak megfelelően. Sajnos sokan átlátták a magyar tisztikarból is, már a támadás megindulása után, hogy a magyarokra is ezt a hálátlan szerepet tolják, úgymond a németek. Tehát ez is fokozta a problémákat. Volt ugye olyan magyar parancsnok, aki egyszerűen megengedte a katonáinak, hogy ki egyénileg meneküljön, és hát próbálja meg elkerülni a bekerítést. Egyébként ezt azért sikerült, és ebben Jáninak is szerepe volt, hogy a teljes, totális bekerítést elkerült a II. Magyar Hadsereg. Csekély eredmény, de így körülbelül a egynegyede megmenekült. Teljes bekerítés esetén valószínűleg gyakorlatilag a 200 000 ember megsemmisült teljesen. A 20. századi magyar történelem egyik legnagyobb tragédiája során a foglyokkal, sebesültekkel együtt mintegy 100 000 embert veszített a II. Magyar Hadsereg. Nagyapám Kassára rukkolt csehszlovák katonaként, és a frontra már magyar katonaként ment ki. Szóval először, ahogy mesélte, Fehér Oroszországba kerültek, ott volt először éles bevetéssel, majd onnan vitték ki őket a Don folyóhoz. Voltak ott olyan részletek is, amiket nem mondott el. Könyvbe lábadt a szeme, és hogy erről inkább nem beszélek. Ami a legnagyobb keserűsége volt, az valami, azt úgy fogalmaznom, vagy úgy fogalmazta meg, hogy elárulták őket, hogy magukra hagyták, kivitték őket meghalni, mint hogyha valami bűnük lett volna, mint hogyha le akartak volna számolni egy egész generációval. Ellát majd nem volt. A téli ruházat csapnivaló, ilyen papírtápú bakancsokban, szörnyű körülmények között, hiszen az orosz tél az legendás, az megállította Napóleont is, és megállította bizony őket is. Elfogyott a muníció, és bizony azt mondja, hogy ilyenkor a legjobb eszköz, a legjobb fegyver a gyalogos lapát. Hogy közelharcra azt használtak. Azon szerencsések közé tartozott ő is, meg a szomszédunk, Király Józsi bácsi is, akik onnan visszajöttek. Megjárták a poklot, és utána besorozták őket valamilyen német egységekbe. Végül elég problémás úton, módon, de nem orosz fogságon keresztül jutottak haza. Nekik nem jutott osztályrészül a gulág, hogy elhurcolták volna őket. Akkor milyen témán dolgozok, bármilyen megrendelésen, nekem a háttérben folyamatosan feltűnnek ezek a furcsa figurák, mint ezen a képen is látszik. És az összes képemen így vagy úgy rajta vannak. El lehet őket képzelni úgy, mint a hosszú végeláthatatlan hadifoglyok, menetek, tehát hadifoglyok menetek, amely valahol az orosz cseppeken vándorol. Mint hogyha ez a nagyapám öröksége, ez így rám telepedett volna.
A rovás törzsközönségük megtartása érdekében interneten közvetített előadásokat, képzéseket, képzőművészeti foglalkozásokat tart. Szabó Ottó festőművész új tárlatának elkészítését is inspirálta az elődök szenvedése. A kiállítás online megnyitóját január 21-ére tervezik.